kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Mai szent misénket jó szívvel ajánlom fel a Jóistennel, azokért a lengyel katonákért, akik itt Madaras határában repülőgép szerencsétlenségben haltak meg 1944. szeptember 13-án este 9 órakor találta el őket ez a találat, amely a gépük elvesztését és az ő halálukat is hozta. Edmund Rieger 25 éves hadnagy, Bernard Weber 24 éves tizedes, Lucian Vojtanovics 24 éves főhadnagy, Edward Reins 38 éves szakaszvezető, Edmund Zilinszky 24 éves tizedes, Boleslav Vavsák 36 éves szakaszvezető, és Roman Szikorszky 35 éves szakaszvezetők voltak. Jóisten kegyelmével, irgalmába ajánlom őket. Így vizsgáljuk meg most lelki ismeretünket, bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen jó szívvel, jó lélekkel ünnepelhessük meg az Úr szent titkait. Jó nap a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én híremre vétkem, kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Úrunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életbe.